Sziasztok, ismét egy újabb videóval, egy újabb recap-pel jövünk. Mai nap, hát ez annyira nem sikerült annyira jól, mint a tegnapi. Mutatom, hogy miért. Ma lúzoltunk. Egy elég szép nagy összegben, 500-asban. Igazából annyira nem számít, de nyilván nem jó, de ebből viszont sokat lehet tanulni. És hogy nyilván ebből tudjunk fejlődni, és a hosszú távon ez nem probléma, és ebből csak tanulni lehet. De hát akkor nézzük is meg, hogy milyen volt ez a mai nap. Tehát mit láttunk? Most itt sok vonal van, kicsit összezavaró. Tehát az S&P-n miért láttunk? Ugye Asian Session High Low, London Session Low itt van, és a High meg alatt. Hát miért nézzünk? Itt, amit láttam a nap elején, eláttunk, az High Resistance Liquidity, itt ez mind az, amit akarunk látni, tehát hogy kivigye ezt a liquidity-t. Ugye ezt mind akartam, és úgy is mentem bele a napba, hogy longolni akarunk, mert ez nagyon szép volt, és sokaknak lehet ez egyértelmű is volt, csak hát itt a entry volt a hangsúly, tehát ugye itt is össze van egy csomó liquidity, hourly liquidity. Bejöttünk, market open. Ugye market openen, és akkor mit látunk? Kiviszi Asian Session High-t. Na most itt kicsit hezitáltunk, mert nem tudtuk, hogy most valójában mit is akar a market ezzel csinálni, mert ez ugye egy olyan dolog, hogy kiviszi, akkor most mi lehet? Vannak ezek a high resistance high-ok, és vannak ez egy pár low, tehát meg így is azt mondom, hogy longolnunk kellett volna. Ugyanez itt, szóval itt vannak, kiviszi, és hát itt már csak kevésbé ment fel. Rendben, tehát ezt már látjuk, és itt már gondolkozunk, hogy mi is legyen valójában. Jövünk kicsit az 5 perc, hogy jobban lehessen ezt látni, ezt az egészet, ami itt van. Tehát pre-market kivisszük ezeket itt, tehát ez pre-market ugye. Market open-en 9:30-kor van a market open-en kivisszük az Asian Session high-okat, ami egy fő liquidity lett volna a mai napra. És egyből utána le is jövünk nagyon durván, de most így visszanézve rá, és így belegondolva, igazából ez nagyon jó, mert megtörtént a manipuláció a sweep után, és általában úgy szokott lenni még akkor is, ha longolni akarsz. A manipulációnak meg kell történnie, hogy abból kivigye azokat az orderöket, amik ez esetben a sell orderök legyenek, hogy ezt kimanipulálja, és abból tudjon felfele menni. Tehát itt lejövünk mindkét indexen, és itt, amit észre kell venni, ami a legfontosabb része volt. Itt is ugyanúgy kiviszik ezeket az Asian Session high-okat, és Nasdaq ezt a low-t itt nem viszi ki. Ezen a candle, ez. Megnyitó market open, nem viszi ki ezt itt. Viszont Nasdaq nem vitte ki, viszont IS kivitte. Tehát ez már egy S&P divergence. Tehát IS itt már kivitte ezeket itt ezt a low-t itt. Tehát ez már egy S&P divergence, amiről már reagálnunk kellett volna. Hát itt már lejövünk és keressük, hogy hát itt ugye ez a nagy gap volt, úgyhogy az nagyon elzavart minket attól, amit valójában akartunk csinálni. És ez volt itt szerintem a legnagyobb probléma a mai nappal, hogy lejöttünk, és itt sortokat kerestünk. Miért? Mert itt van egy nagyon nagy fair value gap, amit azért kicsit nehéz áttörni gondolatban, mert ugye ezt meglátod nyilván, mit gondolsz, hogy itt most valami biztos, hogy lesz. De hát nem volt. Miért nem volt? Már megtörtént ez az SMT, és ezeket az SMT-kre nagyon be kéne figyeljünk mostantól, és erre jobban is oda fogunk figyelni, hogy ezben nem menjünk be ezekbe a kis hibákba. Megtörténik ez az SMT, ugye, SMT Divergence, S&P a lagging index, tehát ő van lemaradva, a Nasdaq meg siet. Utána megnézzük, itt vagyunk, és itt most úgy voltunk, hogy
jó, hát akkor sortolni akarunk, mert már kivittük, és úgy voltunk vele, hogy hát most ez nagyon eltántorító volt itt ez, és ezzel mondtuk, hogy akkor legyen sortok, és akkor sortokat akartunk vagy hát itt sortokat néztünk még akkor, utána átmentünk, kirobbantunk, és megváltoztattuk sajnos megint az egész biasünket, és csináltunk egy ilyet, hogy konkrétan kivitte Nasdaq, ami megint mit csinál, kiviszi ezeket a high-okat, és ez megint mit csinál? Egy high time frame, egy SMT csinál, innen ide, de szerintünk az volt a jó, hogy most ezeket még ki kell vigyük először. Hát ezeket nem vittük ki, és itt volt a hiba. Itt volt a nagyon nagy hiba, ugye. Itt van egy fair value gap, tehát még az arra szavaztunk, hogy ezt ki fogja vinni. Főleg úgy, hogy Nasdaq, vagy az S&P volt a lagging index, ami le volt maradva, és akkor itt vagyunk benne ebbe. Na most nyilván itt nagyon úgy néz ki, hogyha ez nem volt egy jó trade, de hát ugye bementünk, és itt enteröltünk ezen a kizáráson, ami Nasdaq-en. Ugye itt voltunk, kizártunk belőle, és úgy voltunk vele, hát akkor biztos, hogy ki fogjuk vinni. Hát ez nem történt meg, és 2 tradeltünk ma, és nem sikerült ezt kivinni. Utána megint láttunk egy lehetőséget, hogy hát csak lejjebb akart menni, és utána akart felmenni. Ez jól nézett ki egy ideig, utána meg ez is sajnos el lett rontva. Mert itt ugye ezt néztük végig, hogy amikor ezt a fair value gap-et invalidálja az ár. Tehát itt invalidálta, és itt entöröltünk a ISN-hez, mert még mindig az volt a lemaradott index. Majd ezután ez is lózolva lett. Igazából a tanulság a mai napból szerintem csak annyi igazából, hogy tényleg nekünk jobban kell odafigyelni arra, hogy a ne tántorítson az ilyen dolog, főleg, hogyha van egy ilyen nagyon erős 5-minute SMT play, amit muszáj kijátszania valahogy, és ezt sajnos észbe kell tartani, amikor ezt csináljuk. Úgyhogy erre nagyon oda kell figyeljünk a mai napra, amit kellett volna. Ezt mindig bele fogom rakni, hogy mit tékednünk, és mit lehetett volna jobban csinálni, hogyha lúzolunk. Tehát amit jobban kellett volna csináljunk, nekünk ez lett volna itt. Amiten kivisszük ezt itt, utána megnézzük, mi történik, és mit látunk, SMT play, break of structure megtörtént, keressük a confluence-eket, itt van ez a gap, ezt invalidáltuk, és mentünk lefele. Majd utána láttunk egy ilyen breaket itt, és invalidáltuk ezt a gapet itt. És el kell döntenünk nekünk, hogy most mit akarunk most valójában tradeelni, a lemaradott indexet, vagy a siető indexet. Mert mind a kettőt lehet, csak van amelyik jobb risk-rewardot ad, és valamelyik nem. És van amelyik jobb entry-t ad, és van amelyik nem. Annyira jót, mint a másik. És ezért gondoltuk, hogy ezt most már tényleg el kéne dönteni, és egy kicsit jobb entry-ket is kihasználni. Tehát ami Nasdaq-en volt, hogy ugye ezt az invalidációt meg kellett volna szerintünk várni. Ez a 49-47-es candle 3 perccel macro előtt. Tehát még nem is volt annyira hamari trade, tehát ez nem is egy nagyon korai. És itt mit láttunk Nasdaq-en? Megtörténik az SMT play. Ez a siető index respektált ezt a gapet. Mi történik? Kizár belőle a 47-es candle-on. És ez lett volna az a trade, amit nekünk kellett volna tékelni. Ezt itt. Például ide. Kirobbanunk. Nem is tudom. Keresünk valami high-t, amit még itt azért lehet rakni. Például ezt. És akkor kihúzzuk ide. Tehát ez szerintem ez lett volna a mai napi trade, amit nekünk kellett volna ma
ez lett volna szerintem jó, de megnézzük a másik indexet is, tehát most nyilván a siető, ami jobb volt, így kinézett rá először, és itt pedig de ezeket most itt kitörlem most már, mert nem kell. És pedig IS-en pedig valószínűleg ez lett volna, miért lett volna ez, nem csak kihúztam. Nasdaq mikor veszi ki ezeket az all-time high-okat. Kérem szépen, hát ezen a candle-on, ami a 49-es candle lett volna. És az a 949-es lett volna itt. Megvárjuk, hogy ott legyen, tehát kb. Itt lett volna. Tehát ez esetben mi lett volna a jobb? A Nasdaq lett volna a legeslegjobb itt valószínűleg, bár vitatható, de igen, ez lett volna szerintem a mai napi move, amit meg kellett volna csináljunk. Lehetett volna nyilván utána sortolni is, de nem sortoltunk, meg nem is láttunk rá esélyt, tehát egyáltalán, főleg a invalidáció után nem láttunk semmit rá. Tehát igen, ez volt a mai nap, nyilván amit fejlesztenünk kell, ez minden elsősorban az entry-kre, a belépésünkre, hogy sokkal jobb legyen, és egy kicsit pontosítani az időt, amikor belépünk, és hogy mikor és melyik SMT indexet válasszuk, a sietőt, vagy a lemaradottat, de hát ezen még mindenképpen fogunk változtatni. És igen, remélhetőleg ezeket be tudjuk most már csinálni, és be tudjuk iktatni a stratégiánkba, és igen, ez volt a mai nap. Nem a legkellemesebb, de mindenképp tanulsággal teli. Úgyhogy köszönöm megint a figyelmet, találkozunk a következő